Nem elég pusztán a termelést beindítani, most teljesen mindegy, hogy húsról, tejről, élelmiszeriparról van szó, az az, hogy közben ugye a felvásárlási láncokat is meg kell erősíteni, mert különben nem fog menni. Létre kell hozni a helyi piacokat. Most egy pillanatra még itt a helyi piacoknál álljunk meg. Sajnos valamiért ez is egy hihetetlen nagy hiba, ugye erre vonatkozólag nem jöttek létre törvények. Nagyon érdekes az, hogy az Európai Uniónak a boldogabbik felébe, például Olaszországban van egy olyan törvény, hogyha 70 km körből nem viszik ki az árut, akkor nem érvényesek rá az EU előírások, csak a hazai előírások, az olasz előírások. Ausztriában egy olyan törvény van, az EU ebbe ment bele, hogyha 30 km-es körből nem viszik ki, akkor nem érvényesek rá a normák. Ennek hihetetlen nagy jelentősége van, ugye tudjuk azt, hogy mi kárt okozott az EU-ba belépés, hogy mennyi technológiát vagy dózeroltak be, vagy feketén működtetik, gondolok akár csak a kisvágóhidakra, ha már épp húsról van szó. Nyilván ezeket azonnal ki lehet fehéríteni, ez egymagában már szürkíti a gazdaságokat, illetve legalizálni lehet ezeket a vágóhidakat. Arról nem beszélve, hogy azonnal beindul a helyi piacokon keresztül, ugye a kisebb régiókban a termékeknek az eladása. Én úgy tudom, helyi piacokon most például húsféleségeket sem nagyon lehet árusítani, tehát nyilván azonnal ez is megszűnik, mert ugye egy bizonyos sugarok belülről nem megy ki, tehát az EU előírások erre a piacon nem vonatkoznak. Na tehát visszatérve az előző gondolathoz, ahogy a felvásárlási láncokat meg akarjuk erősíteni, nyilván a helyi piacoknak a hálózatát is létre akarjuk hozni, és természetesen ezekre is mind arra, hogy megfelelő raktárkapacitások legyenek, vagy hűtőházkapacitás, erre is áldozni akar az állam, mármint a következő kormány.